Használjon biztonságosabban bankkártyámat. Hívjam most a vérszívó bankot a 0881 vérszívó számon és igényeljen mobilbank szolgáltatásukat. Vérszívó bank, ne lacagvacázzak már, bárhol, bármikor. Mobiltelefon egyenleg feltöltés felár nélkül. Kérem, válasszak nyelvet. Magyar. Tranzakció folyamatban. Használjam bankkártyámat vásárlásra a vérszívóban. Kérem, várjak. A kártya vizsgálata folyamatban. Biztonsági figyelmeztetés. PIN kódom titkos, azt soha ne adjam ki. Készpénzfelvételt megelőzően kérjük ellenőrizzem a pénzkiadó nyílást. Amennyiben problémát tapasztalok, hívjam a vérszívó telebankot a 0881 vérszívó számon. Kérem, adjam meg PIN kódomat és nyomjam meg a bevitel gombot. Bevitel. Hiba esetén nyomjam meg a javítás gombot. Kérem, válasszak az alábbi szolgáltatások közül. Készpénzfelvétel. Kérem, válasszam ki a felvenni kívánt összeget. 1000 fötő, 5000 fötő, 10.000 fötő, 20.000 fötő, 40.000 fötő, más összeg. Kérem, adjam meg a felvenni kívánt összeget, majd nyomjam meg a bevitel gombot. A legkisebb kiadható címlet 1000 UF. 15.000 fötő. Bevitel. Kérjük, válasszak az alábbiak közül. Készpénzfelvét bizonytalan nélkül. Tranzakció folyamatban. Használjam bankkártyámat vásárlásra a vérszívóban. Kérem, vegyem el a kártyámat és ezután kapom meg a pénzt. Kérem, vegyem el a pénzt a pénzelvételére, 30 másodperc áll rendelkezésemre. Köszönjük, hogy a vérszívóbank szolgáltatásait választottam. Viszontlátásra, bárhol, bármikor, mobiltelefon, egyenleg feltöltés felár nélkül.